Köszöntöm a Cikádon magazin nézőit! Teljesen megtelt a bátaszéki nagyboldogasszony temploma hagyományos augusztus 20-ai kenyérszenteléssel egybekötött Szent Misén. Bozsolik Róbert polgármester az idei ünnep járványhelyzet okozta különlegessége mellett Szent István örökérvényű üzenetére, a nemzetben gondolkodás fontosságára hívta fel az egybegyűltek figyelmét. Mint fogalmazott, ha ennek szellemében tudunk dolgozni, akkor valóban 1000 év múlva is lesz magyar szó a Kárpát-medencében. Jézus azt mondta neki, én vagyok az élet kenyere, aki én hozzám jön, nem éhezik meg, és aki én bennem hisz, nem szomja szívet soha. Aki adja a kenyeret, az adja az életet. Idén is ökumenikus kenyérszenteléssel egybekötött szentmisét tartottak bátaszéken a katolikus templomban, augusztus 20-án az államalapítás ünnepén. Már hosszú évek óta hagyomány, hogy a bátaszéki katolikus templomban egy szentmise keretében emlékezünk meg államalapító királyunkról, Szent Istvánról és az új kenyér ünnepéről. És néhány éve egészítettük ki ezt a hagyományt azzal, hogy a kenyérszentelés már ökumenikus formában történik. Azt gondoljuk, hogy ezzel is az összetartozásunkat próbáljuk szimbolizálni, hiszen magyarságunk, illetve nemzetünk 1000 éves történelmét talán annak is köszönheti, hogy még a nehéz időkben is össze tudtunk fogni, egységesek tudtunk lenni. Igaz, mint minden családban néha voltak perpatvarok, de azt gondolom, hogy pont ez erősíti meg a magyarságunkat, hogy nehéz időkben tudunk egységesek lenni. Mai korban is talán ez a legnagyobb felelősségünk, hogy ezt a kettészakított vagy sokfelé szakított nemzetet próbáljuk egységessé tenni, próbáljuk az értékeket úgy közvetíteni, hogy azok ne megosszák, hanem egységesítsék a magyar nemzetet. Bátran tekintünk a jövő felé, bátorságot merítünk Szent István példájáról, hogy bennünk is ott legyen a szilárd jövő felé való tekintés, a jelenben való építés. És akkor elmondhatjuk, hogy egy újabb 1000 évben gondolkodunk, ahol a nem szent valós keresztény krisztusi alapokra akar építeni. A krisztusi alapok pedig előttünk állnak. A város vezetője beszédében az államalapító örökérvényű üzenetére, a nemzetben gondolkodás fontosságára hívta fel az egybegyűltek figyelmét. Szent István üzenetét hoztam el, mint minden évben ezen a napon is, hiszen ez az üzenet 1000 év óta is nagyon aktuális. Szent István mindig egy egészben gondolkodott, egy nemzetben gondolkodott. Döntéseiben, cselekedeteiben a jövő nemzedékének próbált alapokat teremteni. Azt gondolom, hogy nekünk is ez a feladatunk. Biztos, hogy sokkal nehezebb, hiszen a mai élő embernek most kell minden is szinte azonnal. De ezen kell egy kicsit túllépni, és ezen kell olyan ötletekkel, gondolatokkal az embereket átsegíteni, hogy ne csak magukra gondoljanak, ne csak a mára gondoljanak, hanem döntéseikben próbálják belefoglalni, hogy a jövő nemzedékének is most alapozzuk meg az életét, most alapozzuk meg a lehetőségeit, és ha ennek szellemében tudunk dolgozni, akkor valóban 1000 év múlva is lesz magyar szó a Kárpát-medencében. Az idei nemzeti ünnep talán még különlegesebben telt a járványhelyzet miatt, a csökkentett szigorításoknak köszönhetően azonban teljesen megtelt a Nagy Boldogasszony templom. Egy speciális állapotban kell ezt az ünnepet megéljük, hiszen szinte azt lehet mondani, hogy az első nemzeti ünnepünk, ahol nyitottan, és hát ha nem is félelemtől mentesen, de együtt tudunk lenni. Fel kell készüljünk arra, hogy talán ez az időszak el fog még húzódni egy kis ideig, de azt gondolom, hogy ha kellő módon és kellő óvatossággal kezeljük ezt a helyzetet, akkor erre berendezkedve a mindennapi életünket megfelelő módon tudjuk majd élni a jövőben is. Melyik őtök ad fiának követ, amikor az kenyeret kér tőle? Vagy ha halad kér, ki ad neki kígyó? Ha tehát ti már gonoszak vagy, tudtok jót adni gyermekeinek, akkor mennyivel inkább ad jót, aki mennyei atyának azoknak, akik kéri. Áldott légy örök Istenünk, Atyám, aki az eget és a földet adott,
mindennapi kenyerünkben gondoskodó szereteted jelét, családasszonyunk legfontosabb eredelét adtad nekünk. Terjeszt ki karodat, és áraszt áldásodat erre a kenyérre, amelyet Szent István királyunk országunk fővédő szentjének ünnepírószunk most elé. És add meg táplálékunk a földkerekségen élő minden gyermekeknek a mindennapi eledet és örök életre szóló szent igényed, Krisztus, ami tudunk által. Az ünnepség elmaradhatatlan része a kenyéráldás, a nemzeti színű szalaggal átkötött, frissen sütött kenyeret először ünnepélyesen megszentelték, megszegték, majd darabjait szétosztották. Az augusztus 20-a kínálta hosszú hétvégén a szabadba invitálta a helyi önkormányzat a bátaszékieket. Az egyre csak szépülő sportos szolgáltatásaiban kibővült Bézikheim Parkban, akár aktívan bekapcsolódva a különböző játékos vetélkedőkbe, vagy passzív szemlélődőként figyelve a színpadi programokat, több órát is tartalmasan el lehetett tölteni akár családostól. A legnépszerűbb szabadidős rendezvény helyszínén nőtte ki magát rövid idő alatt a folyamatosan szépülő, épülő játékokkal, mi több játékterekkel bővülő Bézikheim Park bátaszéken. Aligha véletlenül. Kellemes környezetben, teljes zöldövezetben, természetes anyagokból készült játékok, árnyat adó fák, a legnépszerűbb labdás játékok űzésére alkalmas pályák. Nem kell különösebb beharangozó hírverés így ahhoz, hogy a bátaszékiek valamilyen rendezvényre családostul megtöltsék a német testvértelepülésükről elnevezett szabadidős parkot. Így történt augusztus 20-án is, amikor az ismert okok miatt lemondott, elhalasztott bátaszéki bornapokat a közönség felé kompenzálandó, egy új rendezvénynek volt éppen ezért helyszíne a Bézikheim Park. A nagy meleg miatt délutánra időzítettük ezt a programot itt a játszótéren, és kézműves foglalkozással készültünk a gyerkőcöknek, ingyenes ugrálóvárral, folyamatosan szólt a zene, lehetett sportolni, játszani a kültéri játékokon, illetve 18 órától a Pántliga zenekar volt a vendégünk, és egy 3-4 órás koncert erejéig a kicsiket és a nagyokat szórakoztatta. Igaz, kültéri tágos rendezvényről van szó, amelyen mások a járványüggyel kapcsolatos biztonsági előírások, és arra azért itt is figyelni kellett, hogy a spontán módon ne alakuljanak ki nagyobb csoportosulások az emberek között. Minden esetben mi a rendezvényeink során ilyenkor fölhívjuk a figyelmet azokra a szabályokra, amelyeket azért jó betartani. Ez megtörtént most is a rendezvény alatt több alkalommal, és mivel ez egy kültéri, tágas rendezvény igazán, itt talán jobban biztonságban érzik magukat az embereket, és a távolságot is jobban lehet tartani, mint hogyha mondjuk beszorítanánk ezt akár a művelődési házba, a tornacsarnokba, vagy bármilyen zárt helyszínre. A szabadidős park azért is vonzó, mert nem csupán a gyerekek használhatják azt, hanem az őt kísérő felnőttek is kikapcsolódhatnak a játékok kipróbálásával, ha éppen nem tudnak vagy nem akarnak, esetleg nem is szeretnek focizni vagy kosarazni. Elkészült időközben egy fitness park is, ami lényegesen bővíti a kínálati palettát. Kicsitől a nagyig, a 2-3 évestől tulajdonképpen a 90 évesig mindenki megtalálja a számítását itt a parkban. Ha nincs rendezvény, csak egy szimpla hétköznapon járunk errefelé, ritka az, hogy ne látnánk sétálókat, sokszor kismamákat, vagy éppen sportot űző gyerekeket, felnőtteket a bátaszékiek kedvelt találkozó helyévé is váló Bézikheim Parkban. Felkészültek a következő nevelési év feladataira a bátaszéki körzeti óvodában. Az intézményben 62 új kisgyerek jelentkezését fogadták el, pont ennyien kezdik meg idén az iskolát is. A nevelő testület felkészült az esetleges vírusveszélyes helyzet kezelésére is.
A nyári pihenő után ismét zsizsegés van a bátaszéki óvoda udvarán. A nagyok már ismerik a játékokat, a legkisebbek pedig rövidesen a beszoktatás nehézségein esnek majd keresztül. Várhatóan nem lesz egyszerű évük a nevelőtestület tagjainak, már arra készülnek, normál oktatási évük lesz, de fel kell készülniük arra is, az ősz a koronavírus jegyében telik majd el. Ennek megfelelően elkészült az intézkedési terv is az esetleges veszélyhelyzet kezelésére. Úgy gondolom, hogy teljes mértékben felkészültünk a gyerekek fogadására, felkészültünk az esetleges vírushelyzet hozta változásokra, felkészültünk a szakmai munkánk tekintetében. Úgy néz ki, hogy ugyanannyi kisgyereket tudunk fogadni, mint ahányan elballagtak. 62 kisgyerek kezdi meg szeptemberben az általános iskolát tőlünk. Ugyanennyi gyermeket sikerül fogadnunk. A héten már elkezdődik a beszoktatás, a befogadás, de igazából ez szeptember hónapban fog ténylegesen megtörténni. Szeptember végére már valamennyi kisgyerek itt lesz az óvodánkban. A bölcsödében is hasonló a helyzet, jelenleg 20 kisgyerek van bölcsödénkben, a kapacitásunk 24, valószínűleg úgy néz ki az előjelentkezéseket tekintve, hogy teltházunk lesz ott is. Számos továbbképzésre kerül majd sor az idei esztendő tervei alapján, mert fontos a szakmai színvonal megtartása, az óvópedagógusok folyamatos fejlesztése. Az Így tedd rá című hosszú évek óta folyó projektre idén Bátaszéken kerül majd sor. Sikerült úgy szervezni, hogy itt az aulában fog történni ez a továbbképzés, nem kell a kollégáknak elutazni sehova, ezt ide tudtuk szervezni. A másik pedig, hogy ugye az óvodánkban a tehetséggondozás azért már szintén több éves hagyományra tekint vissza. A Ma Tehetsz alapítványhoz tudtam pályázni, és hasonlóképpen itt lesz az óvodánkban az ezzel kapcsolatos továbbképzés, és segíteni fogja majd a tehetséggondozó munkánkat. Mindenképpen kellenek ezek a továbbképzések ahhoz, hogy a módszertani kultúránkat színesítsük, sokoldalúbbá tegyük. Mindig kell új dolgokat kitalálnunk, új dolgokat végeznünk. Az óvoda évek óta viszi a Városi Uszodával közös programját, melynek célja a gyerekek vízhezszoktatása, a biztonság érzetük erősítése. A felújított tanuszodában ez a hagyomány is folytatódik. Fel fogjuk venni a kapcsolatot még a többi partnerünkkel, akik hát több éve már itt lehetőséget biztosítanak arra, hogy különböző tevékenységeket végezzenek itt a gyerekek, úgy mint a néptánc, az angol, próbálkozunk majd a jógával. Mindezek játékos formában zajlanak, messze menőleg figyelembe véve a gyerekek fejlettségi szintjét és mozgás koordinációját. Simon Csabáné intézményvezető azt mondja, az a tapasztalat, hogy a gyerekek örömmel tanulnak mindent, ami megérinti őket, éppen ezért próbálnak minél szélesebb kínálattal fordulni a családok felé. Minden adott ahhoz, hogy a tavaly nyáron bekövetkezett pozitív változások után visszatérhet a megyei első osztályú labdarúgó bajnokság élvonalába a Bátaszék SE. A keret szakmailag és morálisan is tovább erősödött, és egy más mondhatni jó úton indult el a volt NB1-es játékos Szőcs Lázár irányításával. Igyekszik utolérni magát az elmúlt hónapok meccs nélkülisége után a Bátaszék felnőtt labdarúgó csapata. Nem mindegy, hogy miként sikerül ez. Szőcs Lázár irányításával bő fél év leforgás alatt megyei élcsapattá váltak, így a mérce, az a bizonyos léc magas. Szeretnék ott folytatni, ahol márciusban abba hagyták. A járványnak azért megjegyezendő, mindenképpen volt pozitív hatása a bátaszékiek számára. A hosszú szünet alatt ugyanis felépültek rehabilitációjukból a kulcsembernek számító súlyos sérültek. Újra elfoglalja a helyét a védelem tengelyében Calka Norbert, és visszatérhet mind a középpályán, vagy éppen elől kulcsembernek mi több vezéregyénységnek számító Faller András is. Ami a játékerőbeli változásokat illeti, hárman távoztak, igaz alacsonyabb osztályba, ám az öt új igazolás minőségének nevezhető. Bajáról ketten érkeztek, a támadójáték erősödhet velük. Baladin Dani az, azt mondom, hogy az bármelyik megyei csapat szívesen látná. Ez most
Ő már kezdő emberem a mi csapatunkban. Ő poszton játszik? Ő középpályán bárhol be lehet vetni. Az mellett nagyon harcos, gólérzékeny, maximálisan elégedettek vagyunk vele, és szerény ember. Másik az Aladics, az meg a center poszton lehet rászámítani. Hát őneki nagy lemaradása van, mert ő tavasszal került a Bajába, előtte Hajoson volt, és nem nagyon edzegetett. Most kijött az, hogy a kicsit megzuhant, keresi a góllövő cipőjét, de bízunk benne, tehát hasznára lesz a csapatnak. Minden bizonnyal a szekszárdi nevelésű DNS Gábor is, aki egyébként a megye egyes mezőny egyik legrutinosabb és legsokoldalúbb játékosának számít, aki a középpályán, a védekezésben és a támadásban egyaránt jeleskedik, aki Teverről igazolt Bátaszékre. Mint mondja, örömmel tölti el, hogy egy élt csapatban folytathatja pályafutását. Nagyon jó emberekből, nagyon jó játékosokból áll a bátaszéki keret. Úgy gondolom, hogy jól fogunk tudni szerepelni a bajnokságba, és hát részemről egyénileg is tényleg megtiszteltetés egy ilyen csapat része lenni. Jól végig dolgoztuk a felkészülést, sokan voltunk az edzéseken, jó volt a létszám, jó volt a hangulat is, igen, Lázi bácsi megteremtette azt a feltételt, hogy jó hangulatban is, és jó edzések legyenek. Szűcs Lázár védekező középpályásként szerepeltette DNS Gábort az eddigi meccseken. Most játszottunk a Tever ellen kupamérkőzésen, ott is védekező középpályásként számolt velem a mester. Úgy gondolom, hogy ezen a poszton fogok játszani, amikor számol velem a mester. A Bonyhád, a Dombovár, a Tamási mellett ezt a bátaszéket is a dobogó várományosaként emlegetik edzői és szurkolói berkekben. Amilyen játékosokból áll a bátaszéki keret, úgy gondolom, hogy igen, egy domináns futball tudunk felvinni a pályára, és én úgy gondolom, hogy minden mérkőzésen győzelmi esélyeink lesznek a bajnokság során. Ezt elmondtam, hogy nem az a bajnok, aki megnyeri a mérkőzést, hanem az, aki segíti és tiszteli a társait. És ebben az irányban nagyon sokat dolgozunk, hogy ez így legyen. Ez hozzájárult az elmúlt hétvégén lejátszott hazai idényító, ezen ugyanis a bátaszék 2-0-ra nyert, a komoly erősítésen átment Gerjen ellen. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!